Sziasztok! Szóval a tegnapi adásunkban láthattuk Viktor barátunk ördöglakatját Kanadából, mely rendkívül fortéos ördöglakat volt. Na most szeretném én bemutatni az én ördöglakatomat. Pillanat csak megnézzem, jön ez az ördög, ki rátette a lakatot a felnámra. Szóval ez egy rendkívül ritka lakat, Magyarországon nem lehet kapni. Úgy szereztem be nagy nehezen Tájvánról. Meg is mutatom. A neve SIB Hardener, rendkívül ritka darab. Meg fogom mondani a megoldást is. Aki magától akar rájönni, az majd kapcsolja ki a videót, majd időben jelezni fogok. Szóval hogyan sikerült ezt kinyitnom? Először megpróbáltam, nem jött le. Aztán arra gondoltam, hogy ez se sikerült. No, ekkor már rendkívül ideges voltam. Gondoltam, hogy durvább eszközökhöz folyamodom. Alapvár csak próbáltam leverni, de az ördöglakat továbbra sem nyílt. Következő ötletem volt, fűrész. Ez is elkapott. Ördöglakat még mindig zárva. Finomítsunk egy kicsit a módszeren, de már nagyon ideges voltam, ugye? Fogtam egy kis kombinált fogot. Gondoltam, hogy itt az SIB jelni, ezt itt kiszedem, de nem ment ez se. Tovább finomítottam. Hiper, szuper titkos autó, lopó, zár akármicsodával. Megpróbáltam itt kinyitni, de beletört. Hát nekem már kibaszottul rohadtul, de nagyon ideges voltam. Aztán a Viktor adott nekem egy díszletet. Föl-le próbáltam dobálni a lakatot, erről arra, meg arra erre, hopp, mert hát ha a centrifugális, petális koordináta geometriai alakzatoknak a hatványa A kisebb egyenlő 1-2-nél, amikor a Weierstrass nyomaték úgy forog, ha van egy kis mágneses rezonancia, de nem nyílott így se. No, ekkor már nagyon-nagyon ideges voltam. Utolsó ötletem az volt, leveszem a szemüvegem, hát akkor jobban látok. Forgattam mindenfelől, átvizsgáltam. Nincs meg a megoldás. A megoldás most jön. Aki nem akarja látni, állítsa meg a videót. Hiszitek vagy sem, a szomszéd cellából csávókám átjutatta a megoldást, amit úgy neveznek, íme, hogy kulcs. Most figyeljetek, ide be kell dugni, eltekered, megint eltekered, olé! Sziasztok, találkozunk a jövő héten.